Újság a forrás! Levetízes! Megörülök! Legalább Playboy lenne a kezébe! Playboy! Jól látszom, én Playboy! Biztos ráakott egy rózsajra és kiverte el biztosítékot. Mennyit kapott már ez a motor az életünk? Hát most a bemutató mókusztól is ez rendesen gyepálja és még bírja. És hogy ő mondta napi 4 óra, 4-5 óra edzéssel készíti föl magát az újabb és újabb bemutatókra. Mindig van egy új elem a bemutatójánál, ez az újságos DS, ezt nem látjuk a múltkor. Ez is egy új elem, mindig meglep bennünket valamivel. Persze a régebbieket is szívesen vesszük, hiszen nem sokára jól ismert dolog következik, hogy jaj de jó, hát tapsoljunk egy nagyon. Édes Isten, szikászik a